Isti! Hey, hey! Sziasztok srácok! Ez egy ilyen gyorsabb fajta videó lesz. Nem gameplay, de gaming tartalomhoz csatlakozó téma. Nagyon sokan kérdeztétek tőlem egyébként a múltban, ugye a rallis videóknál, stb.-nél, hogy Isti, te hogy a francba csináltad meg, hogy szekvenciális a váltó. Ugye nekem ez a Logitech shifterem van, ami külön vehető ugye a G29 és a G920-as kormányokat, ez a Logitech shifter néven működik. Na most ebből volt egy régi fajta verzió, ami hát ilyen hosszabb volt a téma, tényleg nem annyira vagyok benne, mert akkoriban nem volt nekünk ilyesmire pénzünk, meg nem volt annyira affinitásom is, hogy ilyesmiket használjak, de elvileg azokban a verziókban lehetett egy kapcsolót is állítani, hogy fantasztikusan át tud rakni szekvenciális váltóra. Most annak mondom, hogy mi az a szekvenciális váltó, aki nem tudná esetleg, úgy képzeld el, hogy mondjuk kuplunk használat nélkül, ugye modern rally autókban, feltételezem, meg úgy tudom, ugye gyakorlatilag a kuplungot csak az indulásnál használod, és utána pedig gyakorlatilag, hogyha előre tolod a cuccot, akkor váltasz le, hogyha magad felé, akkor pedig fel, ha minden igaz. Igen, igen, előre le, magad felé fel. Ami tök jó cucc, alapból ugye például, hogyha egy olyan kormányt veszel, ami a Driving Force GT, a Logitech szériában, azon alapból rajta van ez a kis szekvenciális váltó, és ott faszán tudod is használni. És ott a szekvenciális volt. És ugye ez azért fontos, mert versenyeknél sokkal könnyebb így váltani. Gyakorlatilag ugyanaz, mint a pillangó váltó a kormány másik oldalán, ugye föl, le, kész, kattingasz, nem kuplungolsz. Viszont a ralliban azért elég sokszor előfordul az, hogy kicsúszol mondjuk, kimész az árokba, stb. Akkor ott átforgatod az egész kormányt, ugye itt a pillangóváltó a kormányon együtt forog is át, tehát amikor már átforgattad teljesen a kormányt, akkor már fogalmad nincs hirtelen, hogy most akkor melyik a föl, melyik a felváltás, felváltás, leváltás. És ugye ott azért elég sűrűn kell váltogatni gyorsan, tehát a Forma 1-be, meg az ilyen, általában az ilyen track racingben, tehát akármi, ami versenypályán, meg Grand Prix pályán működő versenyekben, ugye kevésbé használatos, ralliban azért sűrűbben előfordul az a probléma, és ezért ezt elkerülvén szerettem volna, hogy kívül legyen egy ilyen szekvenciális váltó. Na most én ezt hogy oldottam meg? Ugye lehet kapni egyébként ilyen, most nagyjából sem tudom fejből, de be fognak nektek rakni eBay-en, 5-10 000 forint körül kapható ilyen kis fantasztikus ketyere, ami gyakorlatilag a mechanizmuson belülre, tehát maga a váltózsák környékére, ahol ugye a rút becsatlakozik ott a mechanizmusba, oda tudod becsavarni tulajdonképpen a cuccot, és akkor szekvenciálisan tudod csinálni. Ez úgy néz ki egyébként, hogy a 3-as lesz a leváltás, a 4-es lesz a felváltás, ugye értelmeszerűen, tehát középen van, ugye 3-as, 4-es. Ugyanazt a eredményt érjük el azzal, az én megoldásom, ami nekem van, az, hogy veszel 44 mm-es ógyűrűt, ezt ilyen több fajta. Én többet javaslok egyébként, mert lehet, hogy egy idő után elszakadnak, bár nekem amióta én ezt csinálom, az már lassan egy éve van nagyjából, azóta semmi bajuk nincsen. Többet vegyél mindenképpen, majd mondom miért. Valamint M3-as méretű, M3x16 mm-es csavart veszel, hex írja a legjobbnak. És ami szerintem nagyon fontos, mert gyakorlatilag az tök minden, az már csak a kinézet miatt számít, hogy nagyjából hasonlítson ez a csavar arra, ami a többi a váltó mechanizmuson, ugye alapból kettőt fogunk kicserélni, majd látni fogjátok, hogy miről beszélek. A lényeg az, hogy lapos fejű csavar legyen, és nagyon fontos, hogy M3x16 mm. Ez nagyon fontos, mert nyilván menjen bele abba a menetbe, ami benne van. Kettő csavart ki fogsz csavarozni a helyéről, baromi könnyű, ez nem tartja ott semmi, nem történik semmi probléma, hogy ezt megteszed. Kicsavarozod a bal és jobb oldalit, és helyettesíted kettő darab ilyen 16 mm, M3 16 mm-es csavarra. Na most eBay-en is lehet ilyeneket venni, teljesen mindegy, szerintem ógyűrű tudsz venni bármilyen ilyen vízszerelési boltba, stb. Szaniteres boltba, stb. Csavarboltba, meg bármilyen csavart tudsz venni tulajdonképpen. Simán tudod azt csinálni, kiveszed a csavart, ugye azt az 1-2-t, amiről beszéltem, és beviszed szépen a csavarboltba, kettő darabot, és azt mondod neki, ebből kérek 16 mm-est. És akkor ugye fogadni 16 mm-est abból, de mondom tök mindegy, hogy ez csak az esztétika, lehet bármilyen, a lényeg az, hogy laposfejű legyen. Azért legyen laposfejű, mert ezt a kettőt be fogjuk csavarni a kettő kivett helyére, tehát jobban ki fognak állni. Utána, miután ezek megtörtént, ógyűrűt fogsz keresztül húzni rajtad, szépen kifeszíted kicsikét ugye a váltógombon, hogy belemenjen, és rá fogod pattintani. Na most rá fogsz jönni baromi hamar, mert én is ezt videóból láttam, értelemszerűen egy külföldi videóból, hogy egy darab ógyűrű nem lesz elég a dologhoz.
Miért nem lesz elég? Azért nem lesz elég, mert a váltózsák az tulajdonképpen útba lesz. Tehát ott van egy pont az a rész, ami ugye gyakorlatilag az nincs hozzá csatlakoztatva, vagy hozzá varva, vagy ragasztva a váltó gombhoz magához. Le lehet tolni az egész zsákot az aljába. Ezt fogod te is csinálni, és úgy fogod ráhúzni az ógyűrűt. Viszont ott van annyi bőr, vagy annyi anyag, hogy az szépen át fogja magát nyomni, és hogyha már nem, tehát a zsák nem a gumi alatt van, akkor gyakorlatilag előfordul az, hogy nem fog visszapattani, nem lesz elég ereje, hogy visszahúzza, ugye, középső állásban, mert ez a fontos a szekvenciális váltóban, hogy előre patt, és magától jöjjön vissza, tehát nem neked kelljen visszahúzgodni, hanem magától pattani vissza, ezért kell az ógyűrű. Ezért én azt mondom, hogy én három ógyűrűvel operálok, egyből ráhúzok hármat, és gyakorlatilag meg se tud mozdulni a bőr alatta, olyan feszesen visszapattan, mint annak a rendje, gyönyörűen működik, és ugye ilyen ez a játékban csak az a feladat, hogy a hármas ragd a felváltást, helyett a leváltást, négyesre pedig a felváltást. Ennyi. És tudni fogja, hogy te ott akkor váltasz. Nagyjából ennyi. És azért jobb ez a megoldás szerintem, mint a mechanizmus, mert alapból a mechanizmust azt ugye beszereled, az picikét permanensebb, mint ez a verzió, ugye így gyakorlatilag ezt az ógyűrű gyakorlatilag lehúzod a helyéről, és már is használhatod normális háváltóként a cuccot. Szerintem ez egy tök jó megoldás, gyakorlatilag filérekért megvan az egész, és van egy szekvenciális váltót. Igen, szerintem is gáz, hogy ez gyárilag nincsen benne, főleg azért, mert 20-25 ezer forint ez a váltó, és ahhoz képest egy műanyag kacat egyébként, tehát semmi extra. De hát ez van, ezzel kell élni, és egyébként ezt nem fogod látni, tehát nem fogsz oda nézni játék közben, és gyakorlatilag tök jó feelinget ad szerintem ezzel együtt is az egész. Szóval ennyi lett volna a videó, remélem, hogy tudtam segíteni, sokan kérdeztetek már, ez egy visszatérő probléma volt, úgy látom nálatok, ezt tudom javasolni. Tehát még egyszer, M3 16 mm-es csavar, lapos fejű, nagyon fontos, megakadjon benne úgy az ógyűrű, ez a lényeg, ne tudja lejönni róla, valami 44 mm-es belső átmérőjű ógyűrű. Szerintem ez a kettő nincs együtt 1000 forint sem egyébként, szerintem még olyan 600 se, nem tudom pontosan, én eBay-ről vettem egyébként, nem is emlékszem, mennyibe került. Úgyhogy ez a srácok, ez a mod, amit így van nekem itt a szekvenciális váltóhoz történő átalakítás érdekében, értelmetlen mondat forever, jöhet az out! Ró, remélem srácok, hogy élveztétek a videót, a leírásban egy csomó linket megtaláltok, mint például az Isti butikot, valamint az Instagramomat és a Facebookomat is, érdemes mindenféleképpen követetek ott engem, remélem, hogy élveztétek, sziasztok gyerekek! Hey.